Tóth Árpád, lélektől lélekig. Állok az ablak mellett éjszaka, s a mérhetetlen messzeségen át, szemembe gyűjtöm össze egy szelíd, távol csillag remegő sugarát. Billió mérföldekről jött e fény, jött a jeges, fekete és kopár terek sötétjé lankadatlanul, s ki tudja, mennyi ezred éve már. Egy égi üzenet, amely végre most hozzám talált, szememben célhoz ért, s boldogan hal meg, amíg rácsukom fáradt pillám koporsó födelét. Tanultam én, hogy által szűrve a tudósok finom kristályműszerén, búsföldünkkel és bústestemmel rokon elemekről áthírt az égi fény. Magamba zárom, véremmé iszom, és csöndben és tűnődve figyelem, mély ős bút zokog a vérnek a fény, a földnek az ég, az elemnek az elem. Tán fáj a csillagoknak a magány, a térbe szétszórt mélyom árvaság, s hogy össze nem találunk már soha a jégen, éjen, s messzeségen át. Ó, csillag, mit sírsz? Messzebb te se vagy, mint egymástól itt a földi szívek. A Sirius van tőlem távolabb, vagy egy-egy társam? Jaj, ki mondja meg? Ó, jaj, barátság, és jaj, szerelem. Ó, jaj, az út lélektől lélekig. Küldözzük a szem csüket sugarát, s köztünk a roppant, jeges űr lakik.